Óriási tüzet igyekeznek megfékezni, gyereket hoznak ki a mérgező füstből, gödörbe esett kutyát mentenek, közben számíthatnak a bajtársaikra. Ezzel a videóval toboroz tűzoltókat a fővárosi katasztrófavédelem, de nem csak Budapesten várják a fiatalokat, hanem az országban szinte mindenütt. Aki a felvételit tudja teljesíteni, tehát 18. életévét betöltötte középiskolai végzettséggel rendelkezik legalább, azoknak szigorú egészségügyi, fizikai és pszichológiai vizsgálatokat kell teljesíteni. Aztán jöhet az 5 hónapig tartó képzés, majd munkába is állhat, aki sikeresen teljesíti a vizsgákat. Egy kezdő tűzoltó nagyjából 180 ezer forintot vihet haza havonta, és ha jól dolgozik, egyre magasabbra léphet a ranglétrán. A hivatásos tűzoltók független szakszervezete szerint az a baj, hogy a tűzoltókat az elmúlt években számos kedvezménytől megfosztották, és a kezdő alapbér egyáltalán nem vonzó. Mai fiatalságnak most kell a pénzt, tehát ők nem abba gondolkodnak, hogy majd 10-15 év múlva, hogy milyen jó lesz, meg hogyan lesz. A belügyminisztérium szerint nincs a szolgálati feladatok ellátását befolyásoló munkaerőhiány. Egyébként idén januártól a rendvédelmi dolgozók, köztük a tűzoltók, havonta 10%-os kiegészítő juttatást kapnak. Korábban további intézkedéseket is ígért Kontrát Károly államtitkár. A kormány eltökélt abban, hogy az életpálya modell már bevezetett intézkedéseinek továbbfejlesztésével a rendvédelmi állomány anyagi és munkakörülményei tovább javuljanak. A szakszervezet szerint azt is megígérték nekik, hogy a 10%-os kiegészítő juttatást beépítik az alapilletménybe, de ez azóta sem történt meg. A belügyminisztérium most azt közölte, hogy az erre vonatkozó törvénymódosító javaslatot már elkészítették. Akkor kedvezményes szolgálati nyugdíj rendszerének visszaállításával kapcsolatban azt írták, előttük nem ismert ilyen kormányzati szándék.